bal, majd 50-re sima jobb, 50-re sima jobb, majd 80 jobb megy a vége, mert 80 jobb megy a vége, és bal 22 rövid, bal 22 rövid, 80 sima jobb, 80 sima jobb, majd 50 bal 1, 50 bal 1 mögötte sima bal, sima jobb, sima bal, sima jobb, és 30-ra sima jobb a vége, majd 50-re sima bal, és a végén 30 jobb egy észszel, 150 sima jobb, majd 80 bal 1 tempó, 80 bal 1 tempó, és bal 1 tempó, 100 bal 22, 100 bal 22, 80 bal 1 mögötte, 80 bal 1 mögötte, 30 bal 1, 30 bal 1, és 30-ra jobb 22, itt a jobb 22, és 100. 100 sima bal, 100 sima bal, majd 100 bal 22, hosszú fogod, bal 22-t hosszú fogod, fogod a hosszú kettőt, majd 80 jobb 22, 80 jobb 22, és megyünk a sárga hátas jobb 3-ba, megyünk a sárga hátas jobb 3-ba. Igen, utána van egy bal 3, jobb 4, bal 3, jobb 4, majd 80, sima bal átvág, sima jobb, sima bal átvág, sima jobb 80, és utána 200-ra bal 1 jobb 4 sodor, bal 1 jobb 4 sodor, vigyázz a jobb 4-re, mert sodor, és 100, 100 sima jobb bal, bal 11 gumis, bal 11 gumis, hosszú ez a szar, ez a sok bal 11, 80 sima bal van mögötte, 80 sima bal, 80 sima bal, 30-ra jobb 2 gumi belül, majd 30 jobb 3 korrát között, jobb 3 korrát között, majd 100 sima jobb, 100 sima jobb, 100 sima jobb, majd 100-ra bal 33 drasés, bal 33 drasés, majd 150 sima jobb átvág, sima bal, sima jobb átvág, sima bal, és 100 van mögöttem, jobb 3 drasés gumis, nem esel be, 150 nem esel be, sima jobb gumis, sima jobb gumis, sima jobb gumis, és 100 jobb 11 van, jobb 11 mögött 50, bal 33, figyelj szar, bal 33, figyelj szar, 80 bal 11 drasés, 80 bal 11 drasés, majd bal 2 a csókafánál, bal 11 és a csókafánál, bal 2 30 jobb egy gumis, és a bal 1 átmegy, jobb 33 szűk, jobb 33 szűk, után 50, bal 22, ennyiben gumi, gyerünk bal 22 gumi belül, 250, fatábla után 30-ra jobb megy, nagyon fogod, 30-ra jobb megy, nagyon fogod, 50 sima bal ív, 80, a táblánál bal 2 nem levág, 50 jobb 22 fogod, 80, bal 2 rövid tempó, mögötte 100, sima bal, majd 100, sima jobb a csókapánál, és lemegyünk teli, sima bal átvág, sima bal bakkar, 300, majd a vége jobb es megy, 300, 3 jobb es sodrós, 80 bal 11, sóderes, 80 bal 11, sóderes, majd 60 sima bal, és jobbat visszafordít, menjél még, jobbat visszafordít, csak kanyarodj ki, használd az utat, az egészet használod, jobbos terelő lesz kintről, jobbos terelő, használod az egész utat, jobbos terelő lesz, ott a jobbos terelő. Na milyen féktáv ez? Nem tudom, meddig tart. Jó van, 100 sima bal, 150 terelő lesz balról, megy a terelőbe balról, és jobb 3 figyelős, engedj jobb 3 figyelős, engedj oda ki, 100 sima jobb, végigpadló, hosszú, 80 bal 11 tempó padló, 200-ra bal 3 terelő, vigyázzol az elejével, ki itt a bal 3 terelő, vigyázzol az elejével, és sima jobb, sóderes, 100 jobb megy, majd 50 féknek sima jobb bal, bal 1 gumi belül, sima jobb bal, bal 1 gumi belül, 100 sima jobb hosszú, 150 sima jobb, majd 200 bal 11 fogod, bal 11 fogod, 80 sima jobb, majd 150 bal 11 tempó, majd bal 11 tempó, majd 100 jobb megy, bal 11 meg jobb megy, 80 bal 22, és a terelő lesz bal 3, bal 22 és 80-ra itt a terelő bal 3. Teszgetni, hát valaki meséli. Jobb megy 80, bal 2 gumidob, 80, sima jobb hosszú 150, mögötte sima bal, majd 250 a lassító jobbról, ez kígyós, a lassító jobbról, van 100-od, 100,
lassító jobbról, 80, menjél még 80 és lassító jobbról. Itt a lassító jobbról. Szkígyós. 250, jobb egy, mert dob. Jobb egy, mert dob, menjünk lefele. Jobb egy, mert dob, menjünk lefele, és 100. Melyik az elakadásért? Nem tudom, 100. Sima bal a híd alatt, majd 30-ra sima balt fogod, és a bal 33 trükkös. Fogom, hogy fogom? Bal 33 trükkös. Hogy fogom? 100 jobb megy. 100 jobb megy, 250 sima jobb. 250 sima jobb, 200 sima bal. Sima bal át a púpon. 150 sima bal. 80 sima jobb, majd 100 jobb megy. 100 jobb megy, 50-re bal 2 rövid. 50-re bal 2 rövid, majd 80-ra sima jobb. 80-ra sima jobb, majd 100 sima bal. Sima bal után 200 átvág. 200 átvág. 200 átvág, sima jobb a vége. Majd 100 sima bal. Majd 80-ra jobb egy tempó. Ide jobb egy tempó, majd 100 sima jobb. Majd 100 sima jobb, majd 50-re bal 11 rövid. Bal 11 rövid, és még 100, még 100. Bal 22 trükkös. Bal 22 trükkös, mögötte 80 bal 11. 80 bal 11, utána 50-re jobb 22. Bal 11 és 50-re jobb 22 és 100. 100 van mögötte sima bal. 150 bal 22 hosszú. Bal 22 nagyon hosszú. Nagyon hosszú a bal 22, majd 80-ra jobb 22 rövid. 80-ra jobb 22 és a sárga házas jobb 3. Sárga házas, ide jobb 3, ide jobb 3. Arra az előbb majdnem becsapódtunk, az az? Igen, 80 bal 3 patkából jobb 4. Crazy. Na minek? Jó. Minek? Jó van. Minek? Harmadikban van? Nem, Sima bal átvág, sima, mit? Ötödikben. Sima bal átvág, sima jobb és 200 terelő balról. Ja, azt hittem, hogy harmadik, bocs. 150. 150 sima jobban van egy bal 11 hosszú. Trükkös bal 11 hosszú. Bal 11 hosszú. 80 sima bal. 80 sima bal. 50 jobb 2 gumis, 30. Jobb 3 korlátos. Jobb 3 korlátos és 150. 150 sima jobb a bal 80, a bal 33. Szar, meg sóderes és 150. 150. Sima jobb átvág, sima bal, ez mehet, és utána 100-ra jobb 3 nem esel be. 100-ra jobb 3 gumis nem esel be. 100. 100 sima jobb, 100 sima jobb, majd 100 jobb megy, fékes, mert 50-re a bal 33 sóderes szar. Bal 33 sóderes szar, majd 80 bal 11. 80 bal 11, majd a bal 2 a csonkafánál. Bal 2 a csonkafánál, majd 30-ra jobb 2 gumis, majd 30-ra sima bal. 30-ra sima bal és 30-ra jobb 33. Jobb 33, majd 80-ra bal 22 észszel fogod. Bal 22 észszel fogod. 250. Jobb fatábla után 50-re jobb 2. Jobb fatábla után jobb 2, majd jönnek a simák. Sima bal. 100. Bal 2. 100 a bal 2 a fatáblánál. Majd 50. Jobb 2 nagyon észszel, jobb 2 nagyon észszel, majd 80-ra bal 22 figyelsz. Erre figyelsz a bal 22-re, majd 80 sima bal. Innen lemegy Trendelin, innen lemegy Delin, sima bal. 100. Itt a korlátos fó, igen, menjünk tovább, sima jobb 100. Sima bal 50, sima jobb 80, sima bal 250 lefele. Jobb egy nagyon levág, és 100 bal 10-es sóderes. A bal 10-es sóderes. Bal 10-es sóder 50 sima bal. Utána kimegyünk jobb 2 bal 1. Bal 1 a 4 sábosra. Jobb 2-ből bal 1 a 4 sábosra. Mehet a bal 1 a 4 sábosra 150. Sima bal hosszú 250. Használod az egész utat. Kintről. Jobb 11 fogod. Jobb 11 fogod. Használod az egész utat adni. 100. Bal 11 rövid. Bal 11 rövid. Bal 11 rövid. 80 sima jobb hosszú. Kiengeded a sima jobbra. 150. Bal 11 padló. Bal 11 padló. 80 sima bal. 80 sima bal. Majd 300. 300 jobb 12. A kettes a jobbos korlát magasítástól. Jobbos korlát magasítástól. 100 bal 22 a vége. 100 bal 22. Majd 80-ra megy a kitérő, egyenesen elmegyünk ide a jobb 33-ba. Itt a jobb 33-ba elmegyünk. Majd utána 100-ra kiugratunk a sima balba. Kiugratunk itt a sima bal, majd 100-ra sima bal hosszú végét fogod. Sima bal hosszú végét fogod, majd 100. 100 sima jobb a vége.
sima bal, majd még 200 a bal 32-re, még 200 a bal 32-re, bal 32, majd 80 a bal 22, 80 a bal 22, majd 80-ra 11, jobb 11, 80-ra jobb 11, majd 80-ra sima bal, majd 100-ra jobb 22 tempó, jobb 22-re, 80, bal 33 tempó, bal 33 tempó, majd 80 jobb egy kienged, majd a vége kienged, 100 sima jobb, 150 sima jobb, ez is sima jobb, 50 sima bal, majd 50 sima jobb, majd 150 bal 11 rövid, majd 80 bal 22-t fogod a bal 22-t, 50 jobb 11 hosszú fogod, 50 jobb 11 hosszú fogod, majd 30 bal 22 fogod, majd 30-ra sima jobb, 30-ra sima jobb, majd 30-ra sima bal, és utána jobb 33, 250, sima bal föl, 250 sima bal fölfele, 50 sima jobb, 30 sima bal, 80 sima jobb, van egy 100 és bal 11, nagyon figyelsz, bal 11, de szerintem elfér, menjen, 100, bal 22 rövid, bal 22 rövid, majd jobb 22 tempó, bal 22 rövid, majd 50-re jobb 22 tempó hosszú, jobb 22 tempó hosszú, majd 80 sima jobb hosszú, 80 sima jobb hosszú, majd 100 bal 1 és 100 sima bal, és a sima balból lesz majd a bal 22-ből a bal 3 terelőbe. Megyünk be szűken, csak be kell gurulni bal. Igen, menj, és ide be, húzd be, ide. Igen, ide, és jobb 6, bal 2 szélesre. Bal 2 szélesre. 150 lefele, mindjárt vége. Bal 11 hosszú, végét fogod. Bal 11 nagyon hosszú, végét fogod, 80. Sima jobb, nagyon hosszú. Sima jobb, nagyon hosszú, bátran, sima jobb, nagyon hosszú, bátran, 150. 150 vége, sima bal, és utána egy jobb 33, majd 250 bal 11 tempó rövid. 250 bal 11 tempó rövid, és 400 van. 400 bal 11 tempó. 100-ra lassító jobbról. 100-ra. A lassító jobbról 100-ra. Még. A lassító jobbról 100-ra. Célkanyar fog jönni. 150 kintről, jobb egy rövid kintről, jobb egy